pop-art művész Bazarelli után következzen egy élő festőművész, Horváth Tamás a vendégünk. Te hogyan viszonyulsz az pop-arthoz, csak röviden? Sziasztok! A pop-art az számomra egy olyan irányzat, amit elég nehéz mellőzni a saját munkáimban, akár a kollégák munkáiból, ugyanis szerintem ez az irányzat még a mai napig tart. Mármint a pop-art? Igen. És egy idevágó dolog, hogy Isten igazából a szecesszió óta a pop-art az, ami szinte rögtön eléggé népszerű irányzattá vált, tehát volt egy-két év elcsúszás, de közérthető. Mondjuk el gyorsan, hogy itt a te festményeid láthatók. Én ki is néztem itt az adás előtt egyet közöttük, amit egy Bosch újraértelmezhetésnek is felfoghatunk. Ugyanis ez egy Bosch festmény, amire te meséld el, mit is raktál, haleledet ragasztottál rá. Igen. Végül is ennek van egy konkrét pop-artos, vagy egy kicsit korábbi utalás, tehát a Kucsvitesznek a commerce képei, amikor mindenféle dolgokat beragasztanak, amit még a kubizmusból is ismerhetünk, akár Braque és Picasso kapcsán. Itt konkrétan ez a Szent Antal megkísértése című Bosch triptihonnak egy részlete, a végülis átmásolva, és arra vannak ráragasztva ezek a tubifex, rákok, halak. Ami szinte bizarr élményt kölcsönöz. Igen. Tehát... Tulajdonképpen mik azok a jellemzők, hogy beszélünk a pop-artról, hogy például egy festészetben azt mondják a képeidre, hogy pop-art áthallásokat ér, mik azok a képen, amik ilyen pop-artosok? Hát szerintem elsősorban a színek, tehát eléggé rikítóak, főleg amiket most behoztam, direkt így válogattam. És éles vonalakkal határolódnak el. Igen, főleg ez a To Be Continued című sorozatnak egy része, ez kifejezetten utalhatna Liechtenstein munkásságára, akit egyébként láthatunk a háttérben is. Tehát ő használta föl ezeket a képregény, komik, szépes dolgokat. Amit itt nálad is láthatunk. Igen. És az ihletet honnan merített? Szóval modelleket is festesz, vagy... Nálam ez nagyon vegyes, mert utazásaim során készített fotók, talált fotókat értelmezek úgy végül is egy kicsit utalás a médiára, tehát a televízióra, hogy kapcsolgatunk, és nincs egy nagyon összefüggő koncepció, csak hogyha ezek a képek együtt vannak, tehát Isten igazából ezek úgy is működnének, hogyha egybe lenne tolva az összes kép. A pop-artot a fogyasztói társadalom egyik eredményeként tartják számon, ez egykor önálló stílusirányzat volt, ma már nem él így, úgy gondolom. Hát ennyire konkrét módon nem, tehát itt azért szerintem minden korszakot, tehát művészeti irányzatot a saját korába kell vizsgálni, mert egyébként nagyon nagy tévutakra kerülhetünk, tehát azért mondtam, hogy egy kicsit még ma is tart, mert tehát ezek, amikor utaltatok is, tehát a fogyasztói társadalomnak a kellékei úgymond most már mindent elárasztanak, tehát most Duchamp ugye a WC kagylót kisajátította magának, és szerintem nagyon sok művész gondolkodik így mai napig. Reméljük, mi fognak is. Köszönjük szépen! Köszönjük szépen, és akkor